Lacki János a nagy tejívás. Tej fel, tej, kej fel, kej, ha úgy alszom, mint a tej, nem kelek fel hely. Így énekelgetett Janka, a vadmacska lány, ballaktában egy hatalmas műanyag palackot lóbálva. Hát ez micsoda koncert! Röppent a kíváncsian köles a bőregér. Nem koncert, okosította fel Janka. Ez egy teért menős nóta, és miért dalóz te írt menős nótát? Kérdezte Bambán elemér a kölyök fóka, mert ő is előkerült a rollerén. Hát, mert te írt megy. Ennyit sem tudsz kitalálni. Mérgelődött köles. Akinek gyorsabban vágott az esze, mint egy olló, egy konyhakés és egy zsillett együttvéve. Aztán miből kéne kitalálnom, te vakegér? Hőbörgött elemér, nem szerette, ha fölényeskednek vele. Hát abból, kombinálgatott a denevér, hogy a kezében nem egy teli palack van, hanem egy üres. Ezért tejért megy, és nem tejjel jön. Ha tejjel jönne, amúgy is a tejjel jövös nótát dalolná, tette hozzá dínje a hangyász, aki szintén csatlakozott a társasághoz. Ó, tejjel jövös nóta nincs is, morcuskodott elemér hogy nincs, vágta rá Janka. Hallhatnánk azt is, érdeklődött Köles. Hát persze, de csak visszafelé jövet, ha már te is lesz mellé, homályosította fel Janka. Hó, hó, akkor el kell kísérnünk téged, különben sose halljuk meg a nótát, méltatlankodott elemér. Úgy bizony, mosolygott Janka. Csak hamar a teljes kocsihoz értek. Ez egy kis teherautó volt, szépen leparkolt a téren, és egy bácsi ült a hátuljában nagy fémhordok között. A kocsi egyenesen a gazdaságból hozta a frissen fejt tejet. Janka teletöltötte a palackot, és mindannyian csodálták, hogy a tej milyen szép fehér sugárban csurog. Amint hazafelé indultak, Köles, aki izgatottan röbdösött körülöttük, Unszólni kezdte Jankát. – Na, rajta! – Mi rajta? – adta az értetlent Janka. – Hát a teljen jövős nota. Á, az nem, is, az nem is olyan érdekes! – kérette magát Janka. – De igen! – kiáltotta egyszer a három barát. – Na jó, ha annyira akarjátok, nem bánom! – bólintott Janka, is rákezdett. Jeti, jeti, a tejet szereti, és frissen fejeti, fejébe temeti, a tejfehér jeti. Azt nem értem, morfondírozott elemér, hogy miért ez a telje jövő, és a másik a tejért menő nóta. Hát miért nem fordítva? Hát mert a csók nem pók, a bók nem fók, hadart a küles. Mi az a fók? csodálkozott Janka. Épp olyan állat, mint a rók, Mindkettőnek lecsipentetik a farkát. Szellemeskedett köles. Na, elég már. Intette le dinye. Nem vagy te szellem. Inkább énekeljük a teljes jövős nótát. És énekelték is vidáman. Elemér egyszer csak megtorpant, és titokzatos arccal ráparancsolt Jankára. Adj Add ide! Janka elképedésében szó nélkül átnyújtotta a palackot. Elemér kinyitotta, és szagolgatni kezdte a palack száját. – Na, most mi van? – kérdezte kíváncsi Janköles. – Még hogy mi van? – szikrázott fel Elemér tekintete. – Nem kértünk kóstolót, így azt sem tudjuk, nem romlott-e a tej. – Jaj, csak azt ne! – ilyet meg Janka. Őrizzük meg a nyugalmunkat! Vágott közben dínye, és kikapta az üveget elemér Majd én megkóstolom. Az ízlésem ugyanis csalhatatlan. Azzal már kóstolta is. Hát, nem is tudom. Bizonytalankodott aztán. Na, majd én, húzta meg az üveget köles. Aztán hozzátette. Én sem tudom. Ne szerencsétlenkedjetek már! Eligelte meg Elemér, és ő is belekortyult. Azután Elemér is tamáskodott. Talán igen, talán nem. Janka nyugtalanul szűrcsölt egy kis tejet. Halvány fogalmam sincs. Csatlakozott ő is a tanácstalanokhoz. Így járt körbe a palack még sokáig. Jaj, Istenem! Ilyet meg Janka. Már alig van belőle. Majdnem mind megittuk. Hogy mondom ezt meg otthon? Hé, szomorúak lesznek. bologatott együtt érzőn elemér. Vagy mérgesek. Sóhajtotta, teljelteli pocakját paskolva dinnye. Vagy egyenesen halálidegesek. Te, rá egy lapáttal köles. Az mondja meg nekik, aki utoljára ivott belőle. Csattant fel Janka, és dénye kezébe lökte a palackot. Nem én voltam, hanem elemér. Nyomta az üveget elemér kezébe, dínye. Nem én voltam, hanem köles. Nyomta az üveget köles kezébe, elemér. Én meg aztán végképp nem voltam. Csapta föltöz köles a palackot dühösen. Szerencsére műanyag volt, nem üveg. Így aztán nem tört össze. Csak a tej folyt szét a földön mindig mindent rám akarnak kenni. Azzal fújtatva dühösen elröppent. Elemérés dínye is elcsörtettek, fújtatva is dühösen ketten két felé. Janka egyedül pityeregve ült a földön. Fogalmasan volt, hogyan jön ki ebből a csávából. Óvatosan körbenézegetve, köles röppent be a képbe, és valamit Janka markába nyomott. Figyelj! Ezt a zseppénzemből hoztam, talán elég annyi tejre, amit megittem. És akkor nem lesz bajod belőle. De a többieknek, izé, nehogy elárult. Azzal ilyetten ellibbent. Eleméről lerezett, begyanakodva a képbe, és valamint Janka markába nyomott. Figyelj, ezt a zseppénzemből hoztam, talán elég annyi tejre, amit megittem. De a többieknek az izé, nehogy elárult. Azzal körbe kémlelve tovább gördült, Dinje kullogott be, oldalazva a képbe, és valamit Janka markába nyomott. Figyelj, ezt a zseppénzemből hoztam, talán elég annyi tejre, amit megittam. De a többieknek izé, nehogy elárult. Azzal gyorsan tovább súptyönt. Janka könnyeit törölgetve elmosolyodott, és megszámolta az összegyűlt pénzt. Aztán dudorázni kezdte a teírt menős nótát, és tánclépésekkel elindult a tér felé, ahol a teljes kocsi állt.